Az év utolsó magazinját egy kis humorral zárjuk. Szikra László stand-up comedy estjén Berzsényi Gergely járt. A bejátszás előtt engedjék meg, hogy a stáb és jómagam nevében kellemes karácsonyi ünnepeket kívánjak. Kérem, tartsanak velünk jövőre is. Testnevelő tanárként dolgozik, és gyakran a diákjain teszteli le a legújabb poénjait. Szikra László nevét az országosan ismert stand-up komikusok között hiába is keresnénk. Nem az országos tévécsatornákon, hanem többnyire egyszerű, vidéki fellépéseken találkozhatunk vele. És ez egyáltalán nem értékítélet. Sőt. Indultam kisebb-nagyobb ilyen tehetségkutató versenyeken, amire büszke vagyok, például első Duma Tisza humorbajnokságot megnyertem, azután TV2-nek volt egy humorbajnokságot, a döntőbe kerültem, de amire a legbüszkébb vagyok végül is, hogy a rádió kabaréba bekerülhettem, olyan nevek közé, akiken ugye úgymond felnőttem, úgyhogy azóta is fellépek rendszeresen, arra nagyon büszke vagyok. Az először családi indítatásra és biztatásra színpadra álló Szikra László többnyire abból dolgozik, amit otthonról hoz magával. Poénjaiban a falusi élet elé tart görbetükröt. Ami mindig megjelenik, az a falusi élet. Én ugye egy kis faluban lakom, előszeretettel figyelem ott az embereket, próbálok görbetükröt mutatni, ami tetszik is az embereknek, de én is nyitott vagyok, úgymond, tehát a bulvársajtó, a celebvilág, a politika, minden megjelenik, tehát ami az embereket úgy érdekelheti. Aki pedig eddig nem tudta volna, Karinti után szabadon, a humor nem ismert tréfát. A mai rohanó világ viharosan hullámzó feszültség tengerén szükség van a humor oázis szigeteire. Amit így mondani szoktak, hogy olyan megvilágításba hozzuk mi úgymond akár a politikát, akár egy rossz dolgot, ami ugye azt az embert, aki nem forog a humor berkein belül, nem is gondolkozik el ezen. És ezáltal nem látja olyan borúsnak a dolgokat, tehát sokkal vidámabbnak, elgondolkozik rajta, hogy tényleg hoppá, ezt lehet így is tekinteni. Tehát mi próbálunk egy vidámabb nézőpont felé terelni a dolgokat, és ezáltal segíteni az embereknek, amire úgy gondolom, hogy mostanában nagy szükség van, sőt egyre nagyobb szükség van, hogy nevessenek, kikapcsolódjanak. Azért is szok már, tengerővezér vagyok. Azt mondja, hogy de nem az úgy azt mondja, de nem is vagy tengerész, meg tenger sem láttál. Ez az. Hát a betegedtem bele. És akkor mondja mama neki, hogy ha megint iszol, én biztosan elhallak. Papa mondja, elmegyünk. Mondtuk neki, hogy papa, ne csináld már, tényleg elhagyom a szegény, mindenki szokott veléve. Hazud az ég, ígérgezi. Hazudik. Egyszer tartanál be a szorát. Arra harapnak legjobban, amikor valami olyasmit mutatok be, vagy olyasmiről beszélek, ami velük is megtörténhetett, vagy akár én is szoktam, például nagypapámról rengeteget mesélek, és mindenkinek van az életében egy ilyen nagypapa, egy ilyen szomszéd, egy ilyen ismerős, és akkor mondja, hogy hoppá, tényleg, ezt én hallottam, ezt én láttam, ez tényleg így van. Ezeket nagyon szeretik. Mama eleve csak azért jár templomba is, hogy ki, kivel, hol, mikor. De legfőképpen mivel. Eleve úgy imádkozik, hogy egy mondat ima, egy mondat saját gondolat, ez a mi atyánk, aki a mennyekben vagy. Itt van Jézus, jó van, itt van. Mit akarsz itt? Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Mindenkit tényleg, mit akarsz itt? Minden napi kenyereket add meg nekem, hadd ennek a rohadék, hiszen több pénzt adtál. Miképpen mi is megbocsájtunk az ellenő népközöknek, ennek a rohadék íznek a szemedvezető több bejárat. Az atya, a fiú, a nemesség, és nemesség. Ugyan nem lehet az évfordikát látni templomból, hogy csak így lopva, hátra az mindig így. Ki van közben. És a nyáron történt egy többizet. Nézd meg a fordulás, de van semmi úristen. Mondom, mama, nem volt a vízi fordulásnál, csak újatlan otthonkát vettél fel. A verbális poénok mellett a színészkedés vagy a hangutánzás is a stand-up comedysek légtárába tartozik. Ezekkel sem bánik fukarul a jássági nevettető. Mindenki azt mondja, hogy szeretek színészkedni. Úgyhogy igen, én azt mondom, hogy egy rossz poént is elő lehet úgy adni, vagy ami nem annyira poénos, hogyha az ember rájátszik színészileg. Tehát én azt nagyon szeretem valamit hangokat utánozni, de nem itt híres emberekre gondolok, például rajzfilmfigurákat nagyon szeretek utánozni hangban. Valamint speciális effekteket szoktam ezért moziról beszélni,
akciófilmekről, ahová hangok kellenek, és mindent próbálok úgy intézni, hogy ezzel színesítsem a műsort. Férfiak azok egész másképp vannak, ugye, járnak egy óra osztályon. Pálinkát. Köszi. Jó ez, jó. Egy óra múlva. Bort. Köszi. Jó ez, jó. Egy óra múlva. Jószágot. Köszi. Jó ez, jó. Negyedik óra után meg. Na, Béruskám, jól beszélgetünk, jövőre ugyanígy ugyanek volt.